Amrita Shergill talán a legismertebb magyar Indiában. A tragikusan fiatalon, mindössze 28 évesen elhunyt festőnő páratlan életművet hagyott maga után. De Indiában nem csak festményei miatt tisztelik. Alávetettséget nem tűrő, teljességre törekvő, vad és fékezhetetlen karaktere a modern nőmozgalmak ikonjává emelte őt. Alakja más művészeket is megihletett. Párizsi tartózkodásából színdarab is készült, Ladik Katalin rendezésében, Navjot Randava főszereplésével. Elegáns követségi villa a Budai hegyekben, a Búzavirág utcában. Az indiai követség tőszomszédságában kulturális intézet is működik, amely ki másnak a nevét viselné, mint az Indiában leghíresebbnek számító magyarét. Pontosabban olyas valakiét, aki legalább annyira indiai, mint amennyire magyar. Indiában Amrita egy ikon, egy mítosz, egy hatalmas személyiség. És ez a darab számomra igazából ennek a mítosznak a lerombolásáról szólt. Az ő életében ugyanis nagy mértékben jelen volt a sötétség is, amit nem mutatnak be. Inkább életének a szépséges részeit mutatják be. Ez egy nagy kihívás volt számomra. Az indiai közönség erről ugyanis nem hallott. Számukra Amrita élete olyan volt inkább, mint egy álom, pedig az nem egy álom volt. Az Amrit halhatatlanságot jelent a szanszkritban, a szíkek szent városát pedig Amritsarnak hívják. Amrita Shergillnek mindössze 28 év adatott, de ezen rövid idő alatt olyan intenzíven élt és olyan hévvel alkotott, amit csak keveseknek adatik meg, valóban elérve a halhatatlanságot. Úgy éreztem, szinte megszállottjává váltam, életének, életstílusának megszállottjává, hogy én is mélyen elmerültem, elveszítve saját belső egyensúlyom. Ma már így inkább késői éveihez érzem magam közel, ahhoz az időszakhoz, amikor a csúcson volt. Eljutott a legnagyobb magasságba, aztán eltávozott a világból. Nyugat és kelet leánya volt Amrita Shergill, nagybátyja Baktai Ervin orientalista, édesanyja Baktai Gottesman Marie Antoinette operaénekes. Anya Londonban a Szikh birodalom utolsó maharadzsájának lányával találkozott, akinek társalkodó nője lett. Bamba hercegnőt 1911-ben Panjabba kísérte, ott ismerkedett meg a szimlai Radzsa fiával, Umrao Shergillel, akitől 2 leánygyermeke született. 1913-ban Amrita, 1914-ben pedig Indira. Gyermekévei előbb Magyarországon, majd Indiában teltek. Később elvált anyjával együtt Olaszországba költözött, 1929-től Párizsban festészetet tanult. Amrita itt ismerte meg a párizsi emigrációban élő orosz kommunista emigránst, Boris Tazlinskit, akinek szeretője lett. Viharos kapcsolatukat Navjot Randava és Ladik Katalin álmodta színpadra. A művésznőt, a Navjot Randavát is pont az érintette meg, ami a lényege a művészetének, a szabadság és a bátorság, a szabadság utáni vágy. Ez vonatkozik rám is, ez vonatkozik őrá is, tehát az, hogy felrúgni, kilépni a kötelékek alól, a represszió, az elnyomás alól, ami társadalmi és családi elnyomás is egyben. Ez vonatkozott az én életemre is, tehát nem csak a 20. század elején, Amrita Shergill életére, hanem az én életemre is ez vonatkozott, és itt van a Navjot, aki sokkal fiatalabb nála, neki is ugyanilyen problémái vannak, az alkotási problémáink kívül is. Ladik Katalin újvidéki magyar költő, színésznő, rendező és dramaturg. Újvidéken, Hvár-szigetén és Budapesten felváltva alkotott. Hangkölteményei, vizuális versei és performanszai Jugoszlávián és Magyarországon túl szélesebb nemzetközi szinten is ismertek voltak és nagy visszhangot arattak. A magyar tévénézők ismerhetik még a televíziós mesék felnőtteknek sorozatból. Elsőként az utolsó panjabi szík királynőről készítettek monodrámát, zenével, tánccal, vetítéssel téve összművészeti alkotássá a darabot. A második nőalak, akit Navjot Randava színpadon akart eljátszani, Amrita Shergill volt. Indiában készült el a darab, és ott egy körúton többször is bemutattuk, 2 személyes darabról van szó, és hát én igyekeztem, illetve azért kértek fel erre, hogy az európai kultúrát, illetve az európai színjátszásnak a performance jellegű változatát ültessem át az indiai hagyományos
színházba, illetve a indiai hagyományos igényeket is elégítsem ki. Lévén, hogy itt Amrita Shergill festőnő párizsi évei, tehát európai éveiről van szó, ennek a dokumentum anyagából készült a darab, illetve a szöveg. És a Boris Taslyckivel való szerelmével is a konfliktusaink. De viszont ebben a dokumentumok alapján készült drámában valójában szó van Indiáról, a művészetről, a halhatatlanságról, illetve hát a művészet által megvalósuló esetleges halhatatlanságról. It was an anti-love story. Az ő kapcsolatuk egy anti-love story volt. Ez az érzelem nagyon is kölcsönös volt közöttük. Boris ugyanis valami olyasmit adott neki, amit Amrita nem kapott volna meg a maga nagypolgári párizsi környezetében. Megmutatta neki Párizs sötét oldalát, a lebújok világát, a bohém Párizst. Amrita pedig lényegéből fakadó lázadó gondolataival táplálta Borist. Nagyon szenvedélyes szerelmi történet az övék. Ez nem egy mindennapi, hanem egy nagyon is viharos kapcsolat volt. Amrita Shergill egy őrlődő típusú nő volt. A szerelem számára nem egy emberhez fűződő kapcsolatot jelentett. Mindig is több személyt szeretett, legyen szó férfiakról, vagy éppenséggel nőkről. Amrita ezért szeretőként nem volt könnyű társ. Az All She Wants, vagyis a Minden, amit akar című angol nyelvű darabot két személyre írták, de Navjot Randava Budapesten már egy újrarendezett változatban egyedül állt a színpadra. Szerintem érdekes helyzet állt elő azzal, hogy nincs itt a társam, mert kivetítjük azokat a jeleneteket, amikben együtt vagyok vele. Filmként vetítjük le a darab felvett változatát. És ahogy a nézőtérről a filmet néztem, érdekesnek találtam, hiszen olyan volt, mintha a képek Amrita emlékeiként jelennének meg. Boris mindig egy emlék volt számára. Amit együtt átéltek, az nagyon intenzív, de olyan rövid élmény volt, hogy az életében már is emlékké alakult. Nincs is sok közös kép róluk. Amrita és Boris kapcsolata véget ért. Amrita Indiába, majd Magyarországra költözött, és szülei tiltakozása dacára hozzáment gyerekkori szerelméhez, Egán Viktor orvostanhallgatóhoz, aki unokatestvére volt. A háború elől Indiába költöztek, és Amrita szinte megszállottan dolgozott, mintha érezte volna, hogy kevés ideje maradt. Lázadó szelleme kísérte tovább, a kasztrendszer ugyanúgy felháborította, mint a nők kiközösítése. A páriák és a nincstelenek ábrázolása, valamint a meztelenség megmutatása az ő korában nagyon merésztetnek számított. A ma Pakisztánban található Lahorban minden előzmény nélkül rosszul lett, kómába esett, és 1941. december 5-én meghalt. Testét az indiai rítusz szerint elégették, Hamvaita Ravi folyóba szórták. Halálának oka így rejtély maradt, de többen tudni vélték, hogy állapotos volt, és halálát az abortusz műtét okozta. Ha azt kérdezi tőlem, hogy mely részéhez érzem magam a legközelebb, arra azt válaszolom, hogy minden lehetséges tekintetben túlságosan is közel érzem magam hozzá. Mintha lélekben testvérei lennénk egymásnak. Navjot Randava egy dicsőséges és egyben tragikus történelmi múlttal rendelkező indiai nemzet tagja. Szikhként különösen közel érzi magához Amrita Shergillt, aki anyja révén magyar, zsidó, francia, német felmenőkkel rendelkezett, a lázadó szellemet azonban szerinte Szikh apjától kapta. Minden szikh férfi neve Singhre végződik. Például Gurcharan Singh, Gurvinder Singh, Harbaksh Singh. So Singh means a Singh oroszlánt jelent tehát. Minden szikh nő neve pedig Kaurra végződik, ami hercegnőt jelent. A szikhek összetartóak, és nem is csak vallási értelemben. A vallást is azért alakították így, hogy túléljék a mogulok támadásait, a mogul birodalom invázióját. De ebben benne rejlik a harcias szellem, a kérlelhetetlenség, az álhatatosság, és nem is csak a férfiak, de a nők számára is. A nők ugyanis ugyanúgy harcoltak a háborúkban, az angolok elleni háborúkban lovas katonaként harcoltak. Ott voltak a csatamezőn, konyba fogták a hajukat, hogy semmi ne akadályozza látásukat, és csatába rohantak.
Amrita Sergil 28 évesen halt meg, művészeti hagyatéka mégsem torzó. Magyar és indiai motívumokat megörökítő képei, önarcképei és életképei maradandó kincset jelentenek mindkét országnak. Lázadó szelleméből pedig még ma is bátorítást merítenek a művészek, Indiában ugyanúgy, mint Magyarországon. Ennyi fért az Ázsia mai adásába. Ha kérdésük, észrevételük van a műsorral kapcsolatban, kérjük írjanak az asia@hírtv.net e-mail címre. Adásainkat pedig megnézhetik a Hírtelevízió honlapján. Munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, tartsanak velünk a jövő héten is. Viszontlátásra!